Na, hát ma a kö egyenletével, vagy ezen az órán a kö egyenletével foglalkoznánk. Ugye a kör az egyetlen olyan másodrendű görbe, amivel mi középszinten foglalkozunk. Valójában még a parabola az adott számunkat, tehát az x négyzet alakú függvények, azokat tudjuk, hogy hogy néznek ki, és azokat is elvileg lehetne kezelni simán középszinten, de mivel erre feladatban nem kerül sor, ezért erre nem térjünk ki, hanem csak a körrel foglalkozunk. Most keresem önöknek a kört, hogy tudok-e itt felrajzolni kört, de elvileg tudnom kellene. Nem tudok ezzel kört rajzolni. Körparancs, GeoGebra manuál. Igen. Kör középponttal és sugárral. Ja, hogy megjelenik egy ablakban, hogyha van középpont? Aha, megnézzük. Tehát ha van egy A pontom, és én arra rákattintok, akkor megjelenik a kör, mint metódus. Hát én ettől nem látom, hogy megjelent volna. Nem. Lásd kör. Aha, hogy ezt nem grafikus számológéppel kell csinálni, hanem egy geometria rajzolóval. Aha. Hát jó, csak akkor meg nem lesz koordinátorrendszerem. Tehát ezzel olyan sokkal nem megyek. Jó, és a grafikus számológépben nem tudok megadni neki egy köregyenletét? Hogy mondjuk ide ilyen, hogy x négyzet plusz y négyzet egyenlő 25. Aha, na tudok kört rajzolni, csak kicsit macerás. Na nézzük, és akkor mi történt? Tehát alapból ez egy kör egyenlete, hogy miért így néz ki, arról szeretnék egy kicsit magyarázni. Csak nem sok időm van rá, de azért elmondom. Ugye emlékeznek még a távolságképletünkre. A távolságképletünk az úgy nézett ki, hogyha négyzetgyök alatt veszem az x minusz x, vagy x1 minusz x2 minusz x1 zárójelben a négyzeten plusz y2 minusz y1 zárójelben a négyzeten kifejezést, akkor ez megadja a DAB távolságot, ahol az A pont koordinátája x1, y1, a B pont koordinátája x2, y2, de ha fordítva van, akkor is ez a távolság egyébként. És ez ugye azon múlott, hogy az A és B pontnak az x koordinátái közötti különbség, az lényegében ez a távolság. Az y koordináták közötti különbség meg ez a távolság. Tehát ez volt az y2 minusz y1. Tehát egy Pitagorasz tételből ugye az átfogó hossza, az a két befogó hosszának a négyzet összege. Ez volt itt az x2 minusz x1 szakasz. És ezt a távolságképletet ezt használtuk, bár jobb szerettem, hogyha vektor hosszúsággal számolták két pont távolságát. De ezt is megtanultuk, vagy ezt is néztük. Pontosan azért, mert ennek segítségével tudunk kört rajzolni. Ha ugyanis én akarok egy kört rajzolni, mondjuk ide a B pont köré, akkor olyan pontokra van szükségem, aminek a távolsága mindig ugyanannyi a sugár. Tehát azt kell, hogy teljesüljön, hogy én a B pont, legyen a B pont koordinátája, hogy mondtam x2, y2, y2, hogy a B pont koordinátáit azt fixen hagyom, ő lesz az xy koordináta,
és kivonom belőle ugye ennek az A pontnak az XY koordinátáját, és ezt, ha négyzetre emelem és gyököt vannak, akkor pont az R-et, a sugarat kapom meg, a körsugarát. Na most ezt, hogyha egyenletbe foglaljuk, akkor nyilván célszerű ezt a gyökjelet innen eltüntetni, és áttenni a túloldalra, tehát itt a másik oldalon megjelenik az R négyzet, valamint a fix pont koordinátáját, azt megadni, ugye az egy x, vagy az egy x és egy y koordináta, a futópont koordinátája, vagy x0, y0, ez pedig a futópont koordinátája pedig egy x és egy y lesz. Így aztán a kör egyenlete majd úgy alakul, hogy x mínusz u, ahol u lesz a középpont koordinátája, tehát hogyha ez egy kör középpontja, akkor ennek az első koordinátája lesz u, a második koordinátája lesz v, és ez a függvénytáblázatban is ezzel a két jellel szerepel. X pedig a futópont koordinátája, tehát ennek a A pontnak a koordinátája, amelyik mindig távolsága van. Miért akartam oda B-t írni? Oda nyilván Y kell. X minusz U a négyzeten, tehát az X koordinátának és ennek az X koordinátának, az U-nak a távolságát emeld négyzetre, majd vedd az Y koordinátát a futópontnak, és abból a V a négyzeten, egyenlő az R négyzettel, ez a kör általános egyenlete. Jó, és akkor itt most, amit én rajzoltattam, ugye vele, az egy 0-0 középpontú, hiszen az X-ből nincsen levonva, illetve hát a 0 van levonva, Y-ból is a 0 van levonva, ez egy origó középpontú, és 5 egység sugarú kört kaptunk, hiszen az R négyzet az 25, és abból az R az akkor 5. Ha tehát mondjuk ide akarok felírni egy kört a 3-2 pontba, akkor ezt úgy kell tennem, hogy X-ből 3, kijövök ugye beteszem oda a négyzetjelet, ekkor még parabola, tehát az X négyzet parabolát kapjuk, ugye ami 3-mal el van tolva, meg Y mínusz 2, zárójelben a négyzeten, egyenlő, és akkor most meghatározom a sugarat, hát ha azt szeretném, hogy érintse a tengelyt, akkor ugye 2-es sugár kell, ha azt szeretném, hogy az Y-tengelyt, akkor 3-as sugár kell, tehát ha 2-es sugárral rajzolom, akkor 4-et kell ideírnom, nézzék meg, hogy ott érinti a tengelyt, hogyha 9-et írok ide, akkor érinti a másik tengelyt, mert pont 3 egység távolsága vagyok ugye az adott ponttól. Tehát így lehet köröket felírni, adott középpontú, adott sugarú kört, hogy ebbe az egyenletbe, ebbe az általános egyenletbe egyszerűen beírják a koordinátákat. Mindjárt hozunk is rá egy példát. Ha pedig megvan adva a kör egyenlete, akkor ebből le tudjuk olvasni a középpont koordinátáját, és le tudjuk olvasni a sugarat. Jó, mind a kettőre nézzünk most majd egy példát. Ha megnézem a feladatot, akkor azt mondja, hogy az volt, hogy 3-2 középpontú 5 egység sugarú kör egyenlete, tehát a 3-2 középpontot már fel is írtam, ugye itt van a 3-2 középpontú x-3, y-2, 5 egység, hát akkor ide nem 9-et kell írnom, hanem 25-öt, és akkor innentől kezdve ez 5 egység sugarú lesz, így néz ki a rajzon, így néz ki egyenletben, ezzel különösebb teendőm nincsen. Ha meg ugye algebrailag kell felírni, akkor van egy középpontom 3-2, van egy sugaram 5, eljelölöm U-val és V-vel, mert ez egy középpont, és akkor x minusz U helyett x minusz 3-at írok, y minusz V helyett y minusz 2-t írok, ezeket négyzetre emelem, összeadom, hogy a távolságokat megnézzem, és 25-öt írok a másik oldalra, hogy meglegyen az R négyzet is. És ezzel készen vagyok, ezzel felírtam a K kör egyenletét. Jó, a második feladat pedig ugye adtam egy kört, ha minden igaz, x négyzet meg y-3 a négyzeten egyenlő 4, x négyzet meg y-3 a négyzeten egyenlő 4,
Hát ez már rendezett alakban van, tehát ebből már le lehet olvasni. Ugye ez akkor bonyolult, ha itt van mindenféle x-es meg y-os, és ilyen alakúra kell hozni, akkor nehéz ez a feladat. Ha így van megadva, akkor egyszerűen csak le kell olvasni a c pont koordinátáját, hogy c, x koordináta az nullával van eltolva, y koordináta 3-mal van eltolva. Ez a c középpont, és akkor ide pontos veszőt akartam írni, és akkor e egyenlő, e négyzet egyenlő 4, e egyenlő 2. Hát ugye plusz-minusz 2 lenne, de geometriában a negatív megoldásnak nincsen értelme, ezért a sugárit most 2. Jó, tehát ezzel az a része is megvan. Fölhívom a figyelmüket, hogyha a középpont negatív koordinátát tartalmaz, tehát -3, 1, akkor az x minusz u az x plusz 3 lesz a négyzeten, meg, és ugye az y az marad mínuszos, mert az pluszos volt, tehát hogy ide az egyenletben mindig fordított előjellel kerülnek be ezek a számok, és akkor a sugár, hát az meg valami lesz, azt majd megadják nekünk, hogy mi lesz. Van még egy percem, ezért kitérek rá, hogy mi is az a nehezebb feladat, hát ha olyan elé kerülnek. Ugye ezt az x plusz 3 a négyzetent, ha kifejtik, akkor ez x négyzet mínusz 6x plusz 9 meg y négyzet mínusz 2y meg 1 egyenlő, ugyanezzel a sugárral az egyszerűség kedvéért legyen 25, és ha itt most a konstansokat átrendezik erre az oldalra, akkor egy sokkal nehezebb egyenletet kapnak, ahol maguknak kell kitalálni. Mert ugye, ha így látják egymás mellett, akkor persze 9-nek a gyöke 3, 1-nek a gyöke 1, mindenki látja a teljes négyzetet, és elő tudja állítani ezt a kifejezést. De ha a konstansokat átrendezik a túloldalra, akkor ugye azt kapják, hogy x négyzet mínusz 6x plusz y négyzet mínusz 2y egyenlő 10, és ebből már azért nehezebb látni, de itt is azt tanácsolom, hogy ugyanúgy, mint a teljes négyzeti alakításnál, hogy ennek a felével érdemes operálni. Tehát ugye a plusz 6x-nek a fele az 3, már is megvan az egyik eltolás. Ugye a mínusz 2... Nem, 15 tanár. 6-nak a fele? Nem az, hanem egyenlő 15 a végén. Vagy Ja, mert az jogos. Az teljesen kapok-e plusz tanár úr? 2 is. Csak nem mondom a nevét, mert akkor bekerül a YouTube videóba. Ja, de nincs is videó. Van videó? Elindítottam. Na, tehát ezt ha lefelezik, akkor megkapják a koordinátát. Csak nagyon vigyázzanak, mert a sugarat nem. Tehát ugye a teljes négyzethez legyártják az x-3 a négyzetent, és az 9-el több. Tehát le kell vonni 9-et. Aztán legyártják a másik teljes négyzetet, ugye az y-1 a négyzeten. Oké, de az meg ugye egynek a négyzetével több, tehát azt is le kell vonni. Még mindig 15, és akkor innen rájöttem volna egyébként, hogy osz, mert ugye amikor hozzáadok 10-et, akkor láttam volna, hogy nem jön ki a 25. Tehát nem jár, ezért 5-ös, azért se. És akkor x-3 a négyzeten, meg y-1 a négyzeten. Egyenlő 25. És most, amikor már ilyen alakú, akkor tudják leolvasni az R négyzet értékét, hogy R négyzet az 25. És E egyenlő. Tehát ez egy lényegesen nehezebb feladat azért, mintha csak simán le kell olvasni, hiszen itt azért van egy képletrendezés, ott el lehet rontani, aztán egyenletrendezés, és csak utána tudják leolvasni, hogy C egyenlő 3, 1. Hát mindig ezeket az előjeleket, hogy nem tudom rendbe tenni, -3, 1. -3, 1, és E egyenlő 5. Jó? Jó, de csúnya lett ez a 3. Ja nem, a mínuszjel miatt olyan csúnya, most jövök el. Jó, mindjárt átérem, és akkor lezárom ezt a videót. -3, 1. Jó? És akkor nyilván ez volt a feladat. Hogyha adott egy középpont,
vagy ha adott az egyenlet, akkor találjuk meg a középpontot és a sugarat, ezt oda-vissza kell tudni, tehát sugárból és középpontból kell tudni kört felírni, kö egyenletéből ki kell tudni olvasni a középpont és a sugár értékeket, tehát ez oda-vissza megy majd jövő héten, de hát ott majd tovább bonyolítjuk még nyilván, úgyhogy lesz rá példa egy csomó, amikor kört kell felírni, vagy egy körrel kell egyenest metszeni, és jó lenne, ha tudnánk a középpontot, hogy meg is tudjuk rajzolni, tehát ennek azért több rétegű megoldási algoritmusa van. Köszönöm a figyelmet, és akkor még maradt 4 percük a kérdésekre.